Tisztelettel felkérem Aliza Bin-Noun nagykövetasszonyt, hogy Izrael állam képviseletében mondja el megemlékező beszédét. Her Excellency Speaker of Parliament, Ministers, distinguished members of the Diplomatic Corps, Secretary of State, ladies and gentlemen. It's my moral duty and great honor to deliver a short address today on the Gypsies' Day of Mourning, on the Memorial Day of Poraimos. Today, on the eve of the Poraimos, all of us remember those 3,000 Roma people who had been brutally massacred overnight from the 2nd to the 3rd of August in Auschwitz. We also commemorate those other tens of thousands of the Roma who have been murdered before or later, but most of them in Auschwitz, the infamous location of the unimaginable horror and genocide. Today we remember and call attention to the darkest and most horrible period of mankind's history, when millions of people have been systematically exterminated by the Nazis. Consequently, it is, and remains our important obligation forever to keep awareness of the terrifying past in mind. It is important to remember and call attention to the crimes and present, display, and also explain all the available written or visual documents in order to make the next generations understand what had happened in reality. The Jews and the Romans were companions in distress for more than 60 years ago, and unfortunately, this mutual destiny is again perceptible today. The facts and memories cannot be erased from history. Yes, it does hurt. However, today, it is more important than ever to delve even deeper into the events of the Second World War and to regularly recall this fearful time. It is especially important now because that discrimination is still virulent, and what is even worse, insane extremists try to revive the humiliation and horror that had so deeply and unforgettably overwhelmed us. Verbal discrimination and abuse might be directed at any ethnic or other minority due to the lack of proper knowledge and high-quality education, and also due to ignorance. We have to make all efforts to present a united front to prevent these horrors from emerging again. We know that neither the Holocaust nor the Poraimos began with tortures and gas chambers, but it began with words. I would also like to call our attention to the important deed that since the adoption of the Universal Declaration of Human Rights in 1948, governments under the auspices of the United Nations and international bodies like the EU have negotiated and agreed upon several international treaties that define the civil, cultural, economic, political, and social rights that apply to all human beings. These treaties establish fundamental principles and legal provisions designed to protect and promote equal rights and outlaw all kinds of discrimination. We should all commit ourselves to protect human rights and to do our utmost in order to have dignity and equality respected. Thank you. Tisztelt miniszter urak, diplomáciai testületek, tisztelt képviselői, államtitkárasszony és urak, tisztelt parlamenti képviselők, tisztelt Kolompár Orbán elnök úr, hölgyeim és uraim! Nagy megtiszteltetés számomra és egyben erkölcsi kötelezettségemnek érzem, hogy néhány mondatot szóljak a cigányság gyásznapján, a Poraimos emléknapján. Ma arra 3000 roma emberre emlékezünk, akiket 1944. augusztus 2-áról 3-ára viradó egyetlen éjszaka alatt brutálisan lemészároltak Auschwitzban. Emlékezünk persze a többi sok tízezer roma áldozatra is, akiket előtte vagy később gyilkoltak meg, legtöbbüket szintén Auschwitzban, az elképzelhetetlen borzalom, a népirtás sírhet színhelyén.
Emlékezzünk és felhívjuk a figyelmet az emberi történelem legsötétebb, legiszonyatosabb korszakára, amikor a nácik szisztematikusan semmisítettek meg milliókat. Következésképpen fontos kötelezettségünk volt és marad, hogy a rettenetes múltat emlékezetünkben megőrizzük. Fontos, hogy ne feledjük, sőt felhívjuk a figyelmet a bűnökre, és bemutassuk az összes elérhető írott vagy vizuális dokumentumot, és ezek jelentését elmagyarázzuk, hogy a jövő generációk megismerhessék, mi történt valójában. A zsidók és a romák több mint 60 évvel ezelőtt sorstársak voltak a szenvedésben, és sajnos a közös sors ma megint érzékelhetővé válik. Ezeket a tényeket, emlékeket nem lehet kitörölni a történelemből, bár az emlékezés fáj. Mégis ma még fontosabb, mélyebben feltárni a második világháború történéseit, és rendszeresen felidézni egy félelmetes korszakot. Azért különösen fontos ez manapság, mert a diszkrimináció ismét virulens, és ami még ennél is rosszabb, őrült szélsőségesek megpróbálják újraéleszteni a megaláztatást és a borzalmakat, amelyek feledhetetlenül elborítottak bennünket. A diszkrimináció verbális megnyilvánulásai, vagy akár a testi sértés bármely etnikai vagy más kisebbségen irányulhat. A megfelelő tudás, a minőségi oktatás, az a tudatlanság következtében. Irányuljon minden erőfeszítésünk az egységes fellépésre, hogy megakadályozzuk a borzalmak megismétlődését. Tudjuk, hogy sem a holokauszt, sem a porájmosz nem kínzásokkal, gázkamrákkal, hanem szavakkal kezdődött. Szeretném felhívni a figyelmet arra a fontos alapokmányra, az egyetemes emberi jogok nyilatkozatára, amelyet az Egyesült Nemzetek 1948-ban fogadott el, és amelyet olyan nemzetközi szervezetek, mint az Európai Unió is megtárgyalt, és amelyek alapján számos nemzetközi egyezmény született, amelyek meghatározzák azokat a civil, kulturális, gazdasági és társadalmi jogokat, amelyek minden embert megilletnek. Ezek a szerződések alapvető elveket és jogi feltételeket rögzítenek annak érdekében, hogy megvédelmezzék az egyenlő jogokat, és megtiltsanak bármely nemű diszkriminációt. Valamennyiünk kötelessége mindent megtenni azért, hogy az emberi jogokat, az emberi méltóságot és egyenlőséget mindenütt tiszteletben tartsák.